Szia, én Tibi vagyok, ez pedig a Retrotech műhely. Ebben a részben folytatom, és be is fejezem a Pentium 1-es Retro PC építését. Az előző részben mindent megtisztítottam, és összeszerelésre kész állapotba hoztam. Itt még nem sejtettem, hogy ez volt a könnyű rész, most jön a pokol. Na jó, nem dramatizálom túl a dolgot, de valóban, ezután 2 hétnyi szívás következett. Persze tudom, hogy abban az időben, amikor ezek a gépek jelentették a számítógépeket, még messze nem volt olyan egyszerű a mezei számítógép szerelő élete, mint manapság. Nem volt elég csak beszerelni egy kártyát, és az már indult is szépen. Trükközni kellett a portszámokkal, IRQ-val és sok hasonló dologgal, amiről a legtöbben ma már azt sem tudják, hogy létezik ilyen. Akkoriban nem volt egyszerű egy kártya életre keltése, és ebből most kaptam jó nagy adaggal. Sajnos akadt olyan is, ami működött, majd egy idő után sehogy sem tudtam életre kelteni. Hang- és videókártyából 3, hálókártyából 2 is járt a gépben, mire végre jól működött. Bár a hangkártyával sajnos így is maradtak hiányosságok. Miután mindent megtisztítottam, még a gép összerakása előtt kipróbáltam a kártyákat. Ehhez első lépésben ellenőriztem az alaplap tápvonalait, hogy tudjam, a csatlakozót milyen sorrendben kell bekötni az alaplapra. Bár ennek az alaplapnak már volt ATX csatlakozója, aminél erre nem lett volna szükség, de a tápnak még régi csatlakozója volt, amit simán lehetett rossz sorrendben is bedugni. A táp bekötése után megtisztítottam a processzor hűtőbordáját és a ventilátort. A processzorra felkerült a hőátadó paszta, majd visszakerült a hűtőborda is. Először a videókártya került a helyére. Ez egy S3 Virge DX típusú kártya volt. Sajnos ez a 2 hetes élesztés során egyik pillanatban felmondta a szolgálatot, és sehogy másik gépben sem sikerült életet leelni bele, így végül lecserélésre került egy másik S3-as kártyára. Következtek a memóriamodulok. Az alaplap kétféle modult is támogat, nekem SD moduljaim voltak, így 2 256 MB-os modult raktam a gépbe. A gép ebből csak az egyik 256 megás modult látta, hiába próbáltam ki mindenféle konfigurációt a modulokkal. Az alaplapi BIOS elemét is újra cseréltem. Kezdődhetett az élesztés az első bekapcsolással. A ventilátor felpörgött, majd jött a boldogító egy darab pittyenés. Régi gépeken ez a pittyenés jelezte, hogy minden rendben van. Ha nem egy darab volt, hanem valami morzeszerű sorozat, abból lehetett tudni, hogy baj van, és a pittyenések száma és hosszúsága jelezte a probléma okát. Itt, ahogy a képen is látni, nem volt gond, és szépen el is indult a memória tesztelése. Végül az alaplap leírását letöltve kiderült, hogy ez alap csak 256 MB kezel, ezért nem látott többet, hiába volt benne 2 ilyen modul. Miután az alaplap merevlemez hiányában nem tudott bootolni, így csatlakoztattam az elsőt. Az első részben már említettem, hogy 3 merevlemezt akartunk a gépbe építeni, egy 3,2 GB-os és 2 darab 38 GB-os darabot. Mivel biztos voltam benne, hogy a 38 GB-os merevlemezeket nem fogja az alaplap felismerni, így elsőre csak a kicsit csatlakoztattam a géphez, ami szépen fel is ismerte. Megpróbáltam bebootolni a gépet, ami sikerült is, egy Windows 98 indult el. A merevlemez eredeti tulajdonosa nem figyelt arra, hogy törölje a merevlemezt eladás előtt. Se baj, ezt én megtettem helyette. Egy gyors teszt erejéig azért kipróbáltam a nagy merevlemezeket is az alaplapi vezérlővel, de ez a várt eredményt hozta, hiába jumpereltem ide-oda, a 2 nagy vinyó nem látszott a gépen.
pedig még ide kábelből is kipróbáltam többet. Nagyon nem csodálkoztam az eredményem, ezért volt eleve egy ide RAID kártya is bekészítve. A nagy merevlemezek azért kellettek, mert a tulaj az egyik nagy vinyóról szerette volna a Windows XP-t futtatni, a másik pedig adathordozóként a REC tárolóba került volna. A következő lépés az ide RAID kártya beszerelése volt, hogy a két nagy vinyó is életre kelhessen. Ez elsőre működött is. Meglepett, de pont ezzel a kártyával volt az egész szerelés alatt a legkevesebb gond. Helyére került az első részben megtisztított floppy meghajtó is. Következett a kisebb merevlemez beszerelése. Következett az egyik nagy lemez beszerelése. Itt még nem tudtam, hogy pont ez a szektorhibás. Jöhetett a REC fiók beépítése. Már csak a CD meghajtó maradt hátra. És akkor megkezdődött a kábelmenedzsment, ami a 80 vezetékes ide kábelek miatt egy állandó küzdelem volt ezekben a gépekben. Áldom azt, aki kitalálta a SATA szabványt és az ezekhez képest hajszálvékony kábeleit. Mivel az sem mindegy, hogy egy ide kábelre hogy ülnek rá a meghajtók, rájöttem, hogy ez az elrendezés nem lesz jó. Meg kell cserélnem a CD olvasó és a REC fiók helyét, hogy rendben fel tudjam fűzni ezeket a kábelre. Folytatódhatott a kábelek rendezése, és így már nem kellett átmennie egymáson a két vastag ide kábelnek. Miután minden kábel a helyére került, rájöttem, hogy így soha nem rakom a helyére az alaplapot, így az összes ide kábelt szedhettem ki. De így végre be tudtam helyezni az alaplapot is a helyére. A két bekattanós műanyag pöcök mellé jöhettek a rögzítő csavarok. A kábelek bekötése a tápkábel csatlakoztatásával kezdődött. Ezután a hátlapi soros csatlakozók vezetékei következtek. A mai modern gépeken ezek már nem találhatóak meg, helyüket átvette az USB. És ha már szóba került az USB, akkor még nem tudtam, hogy az alaplapon is van egy USB vezérlő, bárcsak egy tüskesor formájában létezett. Ehhez külön csatlakozót kellett készítenem, mivel nem volt kompatibilis a mai hátlapi USB csatlakozókkal.
Visszakerülhettek végre az ide és floppy kábelek. Jöhetett a VGA kártya is a helyére. A következő az ide RAID kártya volt. A nagy merevlemezek is bekötésre kerültek. A következő egy USB 2-es kártya volt. Ez az alaplapi mellett működik, mivel ahhoz ekkor még nem volt csatlakozó. Következett a hangkártya, az építés legnagyobb szívásának okozója. Ez a kártya nem is töltött sokat a gépben, miután kiderült, hogy csak Windows alatt működik. A gép ekkor még egyetlen izabuszos kártyája következett, egy NE 2000-es hálókártya. A második egy hangkártya volt, ami szintén nem töltött sok időt a gépben, így végül egyke maradt. Egyébként volt egy PCI buszos hálókártya is, és bár a Windowsok felismerték és működött is, de a hálózatot nem tudtam elérni vele. És akkor, amíg az izabuszos hangkártya kicsomagolását látjátok, mesélek kicsit a szívásról a hangkártyákkal. Először egy Sound Blaster Live kártyát akartam berakni a gépbe, mivel azt olvastam, hogy ez DOS alatt is jól működik. Hát persze, hogy két külön chipsettel készült ez a kártya, és persze nekem az volt, ami nem működött DOS alatt. Vettem hát egy CMI 8738-as csippel szerelt PCI-os kártyát, mert erre azt írták, működik DOS alatt is. Nos, ez félig igaz is volt. Mondom félig. Windowsok alatt tökéletes volt a kártya, de DOS alatt a MIDI lejátszásnál fagyott minden. Hiába volt OPL3 és MPU 401-es emuláció a kártyán, legjobb esetben meg sem szólalt, de inkább fagyott a gép. Szétnéztem hát a retro piacon, de összesen egy embert találtam, akinek volt eladó izabuszos hangkártyája. Ez a képen látható ALS 100-as csippel szerelt kártya volt, ami egy nappal az első rész publikálása után jött meg. Már az első bootolásnál zörgő, búgó és kattogó hangot adott, de se a Windowsok, se a DOS alatt nem működött. Nem is látta a gép, és a drivert sem lehetett felrakni, mert nem érzékelte a kártyát. Mivel egy-két kondenzátort furcsának láttam a nyomtatott áramköröm, úgy gondoltam, teszek egy próbát. Fogtam, és kicseréltem az összes kondenzátort a kártyán. Nem segített, ugyanaz az állapot maradt meg, bootolásnál mindenféle fura hang, és utána semmi nem ismerte fel. A kártya széles ívben repült a kukába, és jött vissza a CMI csipes, legalább Windowsok alatt legyen hang. Végül sok órányi szenvedés és több száz újraindítás árán eljutottam oda, hogy a digitális hang a legtöbb DOS játék alatt működik, csak MIDI zene nincs. De legalább nem fagy, legalábbis nem sokszor. Végül napokig tartó szívás, 1000 fagyás és újraindítás után elértem oda, hogy a gép működik. Windowsok alatt teljesen kompromisszummentesen minden hardware szépen teszi a dolgát. Van hang, van hálózat, USB-s eszközök működnek. DOS alatt is sikerült nagyon jó működést elérni. Készítettem egy komplex indítómenüt, ami menedzseli a különböző memóriaigényeket és betölti a drivereket. Sikerült készíteni az alaplapi USB kimenethez egy csatlakozót, amivel egy hátlapi csatlakozót tudtam bekötni az alaplapra. És ha már USB, sikerült mind Windows 98, mind DOS alatt működésre bírni az USB Storage Device módot, magyarul lehet pendrive-ot vagy külső merevlemez használni ezek alatt is. Sajnos a kábelmenedzsment nem szép, de 80R-es ide kábelekkel ekkora helyen szebben nem lehetett megoldani.
Kábelek bekötve, kezdődjék a teszt. A következő részben bemutatom a gép BIOS-át, milyen beállításokon üzemel a gép. Sok mindenen nem változtattam, az alapvető értékeket gyári beállításon hagytam. És akkor nézzük a Windows XP-t. Mint látható, minden hardware felismerve, nincs ütközés vagy nem működő összetevő. Lássuk, ez a gép le tud-e játszani egy MP3 formátumú zenét. Persze, hogy le tud. És igen, a hálózatot is látja a kis gép, sőt, onnan is tud MP3-at lejátszani. Lássuk a net megye. Persze ne várjunk sokat, a böngésző elavult, a gép lassú már a mai modern internethez. Azért van, ami még működik ezen a böngészőn is. No, menjünk kicsit távolabbra a múltba. Jöjjön a Windows 98. Hardverek, összetevők, itt is rendben. Mind az USB storage üzemmód, mind az MP3 lejátszás működik. A hálózaton látszanak az eszközök, de az elérésük már nem igazán működik. Windows 98 alatt már csak a nagyon alap HTML oldalak jönnek be. És akkor végül nézzük a DOS alatti működést. Mind EMS memóriával, mind anélkül több indítási opció áll rendelkezésre.
Ha már járt a hangkártyához egy lejátszó, és sikerült félig működésre bírni a kártyát DOS alatt, nézzük meg, hogy működik az MP3 lejátszás. Kicsit sárga, kicsit akadozik, de működik. Lássunk pár játékot. A Descent alatt nem sikerült hangot varázsolni, de anélkül szépen ment a játék. Emlékszem, milyen fantasztikus élmény volt ezt a játékot először egy 3DFX kártyán látni. A Dark Forces hangkártya beállításánál jól látható, hogy zenét nem tudott lejátszani, de digitális hangot igen. És igen, jól hallható, hogy működik a hang a játékban. Ugyan zene nélkül, de így azért már élvezettel végig lehet játszani. Nem volt egy könnyű menet, mire idáig eljutottam, de így már teljesen jól használható a kis P1-es gép. Remélem, legalább akkora örömöt fog okozni a tulajának, mint amennyire vágyott egy ilyen gépre. Én megköszönöm, hogy megnézted ezt a videót, hamarosan újabban jelentkezem.